Ha kevés időm van főzni, de finomat szeretnék lerakni az asztalra, nálam a toszkán csirkemell a befutó. Maradj velem és mutatom én, hogyan készítem. A koktélparadicsomokat ketté vágjuk, a fokhagymát pedig apróra. A serpenyőben olajat hevítünk, a csirkemelleket sózzuk, borsozzuk, oregánóval ízesítjük, és majdnem készre sütjük. Ha az egyik oldalunk elkészült, akkor átfordítjuk, és ugyanúgy sózzuk, borsozzuk, oregánózzuk. Ha pedig elkészültek, akkor kivesszük és vajat olvasztunk a serpenyőben, majd hozzáadjuk a fokhagymát és megpirítjuk egy picit. Kb. 1 perc elteltével már hozzá is adhatjuk a paradicsomokat, azokat is sózzuk, borsozzuk, és jöhet a bébi spenót is. Ha picit összeesett a spenótunk, akkor hozzáadjuk a tejszínt és a parmezán sajtot. 1-2-t rottyantunk rajta, és hozzáadjuk a húsit, amit jól befedünk a mártásunkkal. Végül pedig 160 fokos előmelegített sütőben még 10 percig sütjük. A végeredmény magáért beszél, és nem volt vele 30 percnél több dolgunk. Tálalhatjuk tésztával vagy rizssel, krumplipürével is. A teljes receptet, mindazt már jól tudjátok, a leírásban megtaláljátok. Ha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha nyomsz egy lájkot, illetve egy követést, ha ez idáig még nem tetted. Napsüssön rátok, sziasztok!